11 éve vagyok itt az Aranyszarvas ZRT-nél, a termelést irányítom, ezen belül még szűkebben a növényvédelem, ami teljes körűen az én feladatom. Az okszerű és a szakszerű növényvédelemnek vagyok a híve, tehát itt már nem olyan kőbevésett dolgok vannak nálunk, illetve nem mechanikus sémák szerint megyünk, hogy most adott kultúra esetén 3-4 kezelést alkalmazni kell, és az tervszerűen az ekkor és ekkor, hanem a növény igényéhez, az adott problémára keresünk megoldást, tehát a kabátra keresünk gombot, hogy klasszikust idézzek, és nem a gombhoz kabátot. Itt a jelenlegi mezőgazdasági termelésben, amikor elment a növénynemesítés hozam és minőség irányába, azt tudomásul kell venni, hogy ezeknél a kultúrnövényeknél az valaminek a rovására ment. Tehát, hogy az, amikor mi elvárunk egy növénytől tonnákat, egy őszi búza esetében most már 7-8, akár 10 tonnás búzatermésekről beszélünk, és ha megnézzünk egy történelmi fajtát, ami jó esetben tudott 2 tonnát teremni, ez egy radikális átmeneten ment végig a növénynemesítésnek ez a folyamata, elment a hozam és a minőségi beltartalom arányában, de azt tudomásul kell venni, hogy ennek a folyamatnak, annak, hogy mi az őszi búzától ezt várunk el, ahhoz a búzának ki kell az igényeit szolgálni, mind növénytáplálás során, mind növényvédelem. Tehát az, hogy nagyon lesarkítva és nagyon profánul fogalmazva egy magasabb hozamot várunk el, az a növénynek az ellenálló képességét, a növényi immunrendszert, mert tudomásul kell venni, hogy a növénynek is van immunrendszere, azt idézőjelesen legyengítetten. Van egyfajta rezisztencia nemesítés különböző kórokozóknak az ellenállóságára is, de ezek sem nyújtanak teljes, tökéletes megoldást. Hát ahhoz, hogy mi gazdaságilag megfelelő mértékben tudjunk gazdálkodni, ahhoz a növényeinket mindenféle téren meg kell védenünk. Azokat a növényeket táplálnunk kell, azokat gondoznunk kell, azokat ápolni kell. Na most ezeknek a szükséges eszközeit, mind mechanikai, mind növényvédőszeresen, ami szükséges, azt a növényeknek oda kell adnunk, hogyha mi azt akarjuk, hogy egészséges termék legyen, megfelelő mennyiségű és minőség legyen, és az még gazdaságilag is egy olyan előnyhöz juttasson minket, illetve a termelőket, amivel azt tudja mondani, hogy elégedett. Tisztán kell látni, hogy nemzetgazdaságilag, meg abból, hogyha az ember versenyképesen és mondjuk világnépességet akar ellátni, most ilyen nagy szavakkal beszélünk, akkor a jelenlegi mezőgazdasági termelés elengedhetetlen. A jelenlegi termelésnek megvannak a maga termelési eszközei, amiket használni kell ahhoz, hogy rentábilis legyen. Na most én nyilván bízom a saját termékemben, mert tudja az ember, hogy mivel kezelte az adott kultúrát, annak milyen lebomlási folyamatai vannak, és milyen, hogy mekkora a hatóanyag, meddig dolgozik a növényben, mikor bomlik le, mikor jut már el az. Hát azért vannak ebben a jó bevált fogalmak, mint az élelmezés egészségügyi várakozási idő, azt azért találták ki nagyon komoly szakemberek, azért írják rá az egyes készítményekre, hogy azt be kell tartani ahhoz, hogy minden gond és probléma nélkül fogyaszthatóvá váljon az adott termék, és ezért tartom nagyon fontosnak azt, hogy bizonyos alapszakmai dolgokat minden gazdálkodóhoz eljuttassunk, illetve segítsünk nekik, hogy segítsük őt abban a döntésben, hogy azért van ráírva egy növényvédőszerre, hogy hektáronként 1 liter a dózisa, mert az 1 liter elvégzi azt a munkát, amit el kell végeznie, az 1 liter fungicid már megvédi a növényi kultúrámat levél- és szárbetegségektől, 1 liter dózis hatásában akkor fog lebomlani a készítmény a növényben, amikor le kell bomlani, hogyha betartom azt a várakozási időt, amit előírtak az adott készítménynek, akkor betakarítás után a búzaszemben semmilyen, vagyis nagyon minimális maradvány van, ami már az egészségre nem jelent kockázatot, teljes mértékben le tudott úgy bomlani, és azok a bomlási melléktermékek se jelentenek humán egészségügyileg kockázatot. Én ilyen helyi rög vagyok, hogyha lehet így mondani. Tehát tényleg nekem az összes felmenőm az itt valamilyen formán kötődött Tápiószentmártonhoz, meg valamit tevékenykedett itt. Tehát nekem nagyon fontos maga ez a terület, ahol gazdálkodunk. Maga a termőföld az itt örök. Tehát az egyébként tényleg egy jó érzéssel tölti az embert, hogy nem tudjuk, hogy mit hoz a jövő. Azt tudjuk, hogy most jelenleg ilyen formában, ilyen keretek között így gazdálkodunk, ezek az erőforrásaink vannak, ezeket kell most a lehető legészszerűbben, optimálisabban, gazdaságosan, környezettudatosan
pontosan, meg lehetne még ezt különböző címszavakkal illetni. Ezzel kell most gazdálkodnunk.